Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Au cours de cette leçon, nous allons apprendre et pratiquer quelques conjonctions de coordination. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons nous occuper de l'hébergement en apprenant quelques mots. On commence. Üdvözlöm a kedves nézőket! A most következő percekben az előző leckékben megismert néhány ellentétes mellérendelő kötőszót fogjuk ismételni és gyakorolni. Ami a szókincset illeti, az utazás kapcsán a szállással fogunk foglalkozni. D'abord, voyons deux femmes dans la piscine d'un hôtel. Elles parlent de leur chambre d'hôtel. Julie, comment est ta chambre d'hôtel? Elle est bien équipée, pourtant il n'y a pas de climatisation. On n'a pas besoin de climatisation, c'est la basse saison. Tu as raison. Moi, j'ai une chambre à 2 lits où je suis seule. Oui, une chambre double est moins chère qu'une chambre simple. Julie, comment est ta chambre d'hôtel? Elle est bien équipée, pourtant il n'y a pas de climatisation. On n'a pas besoin de climatisation, c'est la basse saison. Tu as raison. Moi, j'ai une chambre à 2 lits où je suis seule. Oui, une chambre double est moins chère qu'une chambre simple. Az iménti szituációban két nőt láthattak, amint egy szálloda medencéjében a hotelszobáikról beszélgettek. A most látható példában két gyakori kifejezés, a légkondicionálás és a holt szezon látható. Nincs szükség légkondicionálásra, ez a holt szezon. On n'a pas besoin de climatisation. C'est la basse saison. A most látható mondatban két különböző szobatípus megnevezését láthatják, a kétágyas, illetve egyágyas szoba nevét. Egy kétágyas szoba olcsóbb, mint egy egyágyas szoba. Une chambre double est moins chère qu'une chambre simple. Pour continuer, voyons un client et une réceptionniste dans un hôtel. Ils parlent des chambres et des services de l'hôtel. Bonjour monsieur, que désirez-vous? Bonjour, je voudrais réserver une chambre à un lit pour 3 nuits. Nous avons quelques chambres simples, mais elles sont plus chères que les chambres à 2 lits. Je ne veux pas de chambre double, or je voudrais bien quelques services supplémentaires. Ce n'est pas un grand hôtel, pourtant nous avons quelques services supplémentaires. Az iménti szituációban egy férfit láthattak, amint egy szállodában érdeklődött a szobákról, illetve a szolgáltatásokról. A most látható mondatban az or viszont ám ellentétes kötőszó szerepel, illetve láthatják a kétágyas szoba és az extra szolgáltatások kifejezéseket is. Figyeljék meg, hogy míg a magyar nyelven vesszőt kell tenni az ellentétes kötőszó elé, addig a franciában nem kell kitenni a vesszőt. Nem szeretnék kétágyas szobát, viszont szeretnék néhány extra szolgáltatást. Je ne veux pas de chambre double, or je voudrais bien quelques services supplémentaires. A most látható mondatot a recepciós hölgy mondta, aki a férfi vendégnek válaszolt a hotel szolgáltatásaival kapcsolatban. A purtán azonban kötőszó ezúttal nem egy mondaton belül szerepel, hanem egy új ellentétes jelentésű mondatot vezet be, és ha ezzel a szóval kezdődik a mondat, a francia használja a vesszőt, a magyar mondatban viszont nem kell írásjelet tennünk. Ez nem egy nagy szálloda, van azonban néhány extra szolgáltatásunk. Ce n'est pas un grand hôtel. Pourtant, nous avons quelques services supplémentaires. Enfin, revoyez les conjonctions de coordination avec moi. Végül Jean-Marie segítségével ismételjék át az előző párbeszédekben előfordult mellérendelő kötőszavakat. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Cet hôtel de luxe est très cher, mais il est fantastique. Mais, cet hôtel de luxe est très cher, or il est fantastique. Or, cet hôtel de luxe est très cher, pourtant il est fantastique. Pourtant. Cet hôtel de luxe est très cher, cependant il est fantastique. Cependant. Cet hôtel de luxe est très cher, il est toutefois fantastique. Toutefois. A következő órán ismételni és gyakorolni fogjuk az előző órákon tanult a szállással kapcsolatos szavakat és kifejezéseket. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.hu.